Sziasztok, üdvözlök mindenkit ismét. Megint itt vagyok, most már helyesen fogom mondani, a Liget téren, nem Mázsatér, Liget tér, most már harmadjára így megjegyzem, de most másokból erre jártam, de ha már úgyis itt vagyok, akkor szétnézek, majd megint a jelenba. De klasszikus, ugye lebontották már a mindenet, ezt már előbb adtak, és akkor még csak egy sithalom volt, de azóta már építkeznek, úgyhogy akkor most így szépen körbejön, és akkor megnézem, hogy mi a helyzet erre. Hát most csak így belesve, ugye ezt látjátok, hogy javába dolgoznak, és itt az még mindig van, csak egy kicsit kevesebb. Viszont folyik a munka, és mindjárt mutatok valamit. Már kint van az építkezés információja, kőbánya tovább fejlődik, és a lényeg ott van, hogy elvileg október 3-áig ez el fog készülni. Hát akkor most így körbe járjuk, aztán nézzük, hogy hát látszik, hogy depózva az építőanyagok, a munkagépek dolgoznak, hát meglátjuk, mi lesz belőle. Itt volt múltkor az a támfal, illetve a támfal még megvan, de most már ide is épül valami. De legutóbb, mikor itt jártam, akkor itt még be is tudtam jönni. És akkor itt jöttem be középre, de akkor nem volt itt semmi, hát most azóta ezeket ide építették, ez se volt itt, tehát valószínűleg ez a támfal, ez itt, vagy itt volt régebben az aluljáró levezetője, az meg fog maradni. Sziasztok, hát akkor ez ennyi lett volna ez a Liget téli építkezésben mutató kis kultavról. Hát jobban nem lehetett körüljárni, mert le volt zárva. Aztán meg ugye ki, de utána jöttek a munkások, még csoportképet is kértek, úgyhogy is nem lehettek, hogy munkat igazából lehet, hogy lehet, hogy beengedtek volna, hogyha megkérem, de semmi értelme nem lett volna, mert többet ott se lehet látni. Úgyhogy akkor ez ennyi lett volna, tudjátok, ha tetszett, akkor like, dislike, és írjatok kommenteket. Akkor is, ha tetszett, akkor is, ha nem. És hát nézzétek a többi videómat is. Sziasztok!